Hello, hello! Ebben a videóban egy almát fogunk kihímezni, méghozzá úgy, hogy a hímzőprogramot is mi készítjük hozzá. Én Balázs vagyok, tartsatok velem! A videó első felében az Inkscape és a hozzá tartozó kiegészítő, az Inkstitch segítségével fogom elkészíteni a mintát. Ezek nyílt forráskódú programok, ami azt jelenti, hogy ingyenesen letölthetőek és szabadon használhatóak. Az internetről letöltöttem egy alma képet. Ez egy sima JPG. Hogyha belezoomolunk, akkor látszik, hogy pixelekből áll. Az Inkscape nagyon könnyen letölthető és telepíthető. Én már meg is nyitottam. Annyi a dolgom, hogy ezt az alma képet behúzom. Lekicsinyít. Hogyha a kontrollt nyomva tartom, akkor tartja az arányokat közben. Egyébként azt terveztem, hogy kb. Egy ilyen 5 cm széles minta lesz belőle. Úgyhogy a szélét ide rakom, és itt van fönt ez a vonalzó. Ez millimétert mutat, szóval az 50 mm az 5 centi. Kb. Jók vagyunk. Középre rendezem. Most az a feladatom, hogy körberajzoljam ezt a képet. Ehhez a Pen Tool-t fogom használni. És elkezdem rajzolni. Kattintok, de nyomva tartom. Kattintok, de nyomva tartom, és kész. Hogyha a rajzolás után akarunk változtatni, akkor a Node Tool-lal tudjuk megtenni. Nem is ez kell, hanem ez. Szuper! Jöhet a következő. Hogyha a te mintád vektoros, vagy ez a rész egyáltalán nem érdekel, akkor nyugodtan pörgess előre. Megcsinálom ezt a kis csillogást is. És magát az almát is. Így, szerintem egész jó. Kiszínezem. Illetve most ez van legfölül, ezt lerakom alulra.
Ez zöld volt? Nem, ez barna. Oké. Most már az eredeti képet ki is törölhetjük. Kész a digitalizált alma. Onnan tudjuk, hogy vektoros, hogy belezumolunk, és sosem lesz pixeles. Akármennyire zoomolok, sosem lesz pixeles. És akkor ezen a ponton elkezdhetünk hímző mintát készíteni ebből a grafikából az Ink Stitch segítségével. Kiválasztjuk mondjuk a levelet. Kiegészítők, Ink Stitch, és rá kell menni erre, hogy Params. És itt lehet megmondani, hogy ezt az adott objektumot, ez hogyan hímezze ki. Ő most az autofill opciót választotta ki magától. Ez azt jelenti, hogy autó kitöltés. Nézzük meg, hogy néz ki. Így. Ezt vissza lehet játszani, megmutatja, hogy hogyan hímezne ki a gép. Szóval csinál egy underlay-t először, ami egyébként nagyon fontos, mert azt adja össze az anyagunkat és a stabilizátort. És utána a kitöltő hímzéssel pedig végigviszi föntről. Itt nagyon sok beállítási lehetőségünk van, például, hogyha azt szeretnénk mondani, hogy ne így legyenek a szálak a levélben, hanem mondjuk így, akkor megadhatjuk neki a szögét, Angle of Lines of Stitches. Itt mondjuk azt, hogy 40. Nézzük meg így milyen. Aha, ez pont nem úgy, hanem akkor legyen -40. Igen. Nekem ez így jobban tetszik, úgyhogy legyen így. Ez így jó is, úgyhogy apply. És ez már kész is van. Így megyünk tovább a többivel. Nézzük meg magát az almát. Ink Stitch, Params. Ezt is egy kitöltő hímzéssel csinálja meg, ami szerintem nem is rossz. Itt egyébként többféle kitöltő mód is választható, például a Circular Fill, ami azt csinálja, hogy körkörösen tölti ki az adott objektumot. Nekem ez most egy icipici túlzás, de egyébként nagyon sok helyen jól tud működni. Én most visszaállítom autofillre, és hát szerintem ez is tök oké, hogy ezek a kitöltő hímzések így egyenesen, vagy a szálak majd egyenesen fognak jönni. Úgyhogy most itt mindent így hagyok. Apply. Nézzük meg a csillogást. Ink Stitch, Params. Aha. Hát ezt is ilyen fill-lel szeretném megcsinálni, de nekem ez nem tetszik. Ezt most egyre skippeljük. Igen, szóval az van, hogy ha ezeket így kihímeznénk, igazából oké lenne a minta, lenne nagyon rossz, vagy ilyesmi, de sokkal igényesebb, hogyha ezeket a kisebb részleteket az úgynevezett Satin Stitch-el hímezzük ki. Ezt most megcsinálom. Az Ink Stitch-el úgy kell rajzolni Satin Stitch-et, hogy húzunk egy vonalat, ami a Satin Stitch egyik oldala lesz, Enter, meg egy másik vonalat, ami a másik oldala lesz, Enter, illetve húzunk úgynevezett railseket, amik majd a szálirányt fogják meghatározni.
Amikor ezzel meg vagyunk, összeset kijelöljük, és kombináljuk. Nézzük meg, hogy az Ink Stitch most mit lát. Hát egy ilyen nagyon fura dolgot. Ez azért van, mert ő először Running Stitch-el próbálta megoldani, de itt fölül már látjuk is, hogy itt van a Setting Column. Ezt, hogyha kipipáljuk, akkor szép szetinöltésünk lesz. Ezt most kitörlöm, de ezzel a módszerrel megcsinálom ezt a két részletet. Megrajzolom az egyik oldalt, de fontos, hogy ezek a vonalak ugyanolyan irányúak legyenek, úgyhogy ezt is lentről kezdem. Enter. Ezt a túllógást megjavítom. Itt is. Így. Illetve rajzolok bele railseket. Shiftet lenyomva kijelölöm az összeset, és kombinálom. Nézzük meg, hogy sikerült. Kiválasztom a Setting Stitch-en. Szuper lett. Apply. Most megmutatom, hogy mi történik, hogyha a railsekkel variálunk. Például ezt így rakom, ezt pedig így. Ahol a vonalak vannak, látszik, hogy odáig így mennek a szálak, aztán elkezdenek fordulni, mert a következő vonal már így van, amit beraktam, és onnantól mennek így. Szóval így tudjuk az irányát változtatni. Ezt most egyszerűen csak visszavonom Command Z-vel. Illetve ilyenkor meg kell nézni, hogy ne legyen kitűhetés. Csak Stroke Paint, és mivel ezt fehérrel szeretném, ezért fehérre színezem. Ugyanezzel a technikával megcsinálom a almaszárát is. Vigyázzok, hogy ugyanabból az irányból induljak el a következővel is. Most csak annyit csinálok, hogy átszínezem, mert nem látom, hogy mit csinálok. Megjavítom a tetejét. Szuper. Ha már mindkettő ki van jelölve, akkor kombinálom őket, illetve Shift lenyomásával tudok railseket csinálni, úgy, hogy már rögtön kombinálva van a többivel. Szuper, nézzük meg, hogy sikerült. Szerintem ez nagyon jó lett. Egyébként itt meg lehet mondani azt is, hogy legyen úgynevezett Center Walk Underlay. Ez azt jelenti, hogy egy vonalat fog húzni először, és utána fog ráhímezni.
van olyan lehetőség is, hogy a kontúrján csinál két vonalat, illetve a zigzag underlay, ami pedig ilyen cikcakot csinál először. Ezt fogom meghagyni, a többit pedig nem. Apply. Szuper. Mivel ezeket most így megcsináltuk, ezért az alatta lévő objektum már nem kell, úgyhogy azt kitörlöm. Ez az. Illetve ez. Így. Az Inkstitch-ben meg lehet nézni, hogy hogyan néz neki valósághűen a hímzés. Inkstitch és szimulátorra kell rámenni. Kicsit felgyorsítom. Kikapcsolom a kurzort, és rákattintok a realisztikus nézetre. Ez szerintem már szuper lett, igazából kész is vagyunk, úgyhogy elmentem a hímző programot. File, Save, Copy, és lenyíló menüben azokat tudjuk kiválasztani, amelyik Inkstitch-el kezdődik. Rengetegféle van, például Tajima, Melco, nekem Brother gépen van, úgyhogy a Brother Pest fogom kiválasztani. Azt arra fogom elmenteni. És mentés. Én nagyon szeretem az Inkstitch-et, majdnem egy évig azt használtam, de komolyabb mintáknál azért már nehézkes tud lenni ez a manuális rajzolgatás. Most csináljuk meg ugyanezt a Drawings nevű fizetős programmal. Rámegyek, hogy From File, kiválasztom azt a JPG-t, amit letöltöttem. A Drawings felajánlja, hogy autodigitalizáljam, ezt fogom csinálni. És Trace. Ilyenkor a Drawings az egészet gruppolja, úgyhogy ha valamit ki akarunk törölni, akkor először ungruppolni kell. És kitörlöm a hátteret. Kijelölöm az egészet, és csökkentem a méretét. Hoppá, benn maradt háttérnek, azt kiszedem. Nézzük meg, hogy ez így mekkora. Hú, ez még 8 centi, úgyhogy még csökkentek rajta. Mondjuk ennyit. Berakom középre. És lényegében kész. Az alma és a levél kitöltő hímzést alkalmazott, a szárnál és a csillogásnál pedig Satin Stitch-et. Ez most engem is meglepett, hogy ennyire gyorsan elkészült. Hogyha valaki komolyan foglalkozik hímzéssel, szerintem megéri befektetni egy ilyen programba. Itt tudunk olyat csinálni, hogy megnézzük, hogyan hímezné ki a gép. Kicsit gyorsítok rajta. Még gyorsabbra veszem. Ezen a ponton a hímző programunkkal készen vagyunk, úgyhogy rárakom egy pendrive-ra és kihímzem. Bedugom a gépbe a pendrive-ot, és előkeresem a mintát. Meg is van.
Egy sima fehér anyagot raktam a hímzőkeretbe. Ha véletlen valaki nem tudná, akkor nézze meg egy korábbi videómat, hogy hogyan kell. És elindítom a hímzést. A minta elkészült, remélem látszik, hogy milyen szépen csillog. Kitöltőöltés, satin stitch, kitöltőöltés. Ez az alma szerintem egész jól sikerült, nem hiszem, hogy bármelyik olvisjelet sokkal nehezebb lenne megcsinálni, mint ezt, úgyhogy biztatlak titeket, hogy csináltok saját hímzőprogramokat. Az összes használt programnak a linkjét berakom a leírásba, a következő videóban pedig egy komolyabb mintát fogunk megcsinálni, és újabb beállításokkal ismerkedünk meg. Köszönöm, hogy itt voltatok, jó hímzést, sziasztok!